Az Alföldi Állattenyésztési és Mezőgazdanapokon vagyunk itt Hódmezővásárhelyen, és mi másról beszélnénk, mint a takarmányárakról, amelyek olyan magasak, amit még soha nem láttunk, se te se én. Történelmi időket élünk, soha nem voltak ilyen magasak a takarmányárak, és igazából az a rossz hír, hogy ennek az áremelkedésnek a tendenciája nem állt még meg, tehát sajnos magasabb árakat várunk a közeljövőben. Mi lesz ennek az oka? Hát az oka igazából a Covid időszak alatt kezdődött, amikor ugye az ellátási láncokban sérülés keletkezett, és egy csomó alapanyag nem volt elérhető. Utána a készletezések kezdődtek, aztán utána megint egy visszaesés, és ez a hullám, ez igazából nagyon magasra nyomta az árakat. És ugye erre a Covid utáni gazdasági válságra rájött még az orosz-ukrán háború, ami végképp betette a takarmány alapanyag áraknak. Tehát tényleg horror árak vannak. Csak az alapanyag árakkal van probléma, vagy pedig a kiegészítőkkel is gond van? Kiegészítőkkel is gond van, mondjuk mi, mint UBM csoport, nagyon előrelátóan készletezni szoktunk a premix alapanyagokból, aminósavakból, vitaminokból, mindenféle más, igazából kis mennyiségben használ, de nélkülözhetetlen takarmány alapanyagból. De ezek a készletek, igazából az olcsó készletek már úgy elfogytak, és folyamatosan, amiket veszünk és készletezünk, azok már magasabb árakon vannak. Tehát itt a legnagyobb árhatása ugye a búzának, a kukoricának, a szójadarának van, de a premix alapanyagoknak a brutális elszállása az erre még rátesz. És akkor még ugye erre jönnek a termeléshez szükséges áram és gázárak, ezek az érvényesítése még mindig előttünk áll. Hogyan tudnak a kollégáid alkalmazkodni ehhez a megváltozott körülményekhez, hiszen akkor a receptúrákban is esetleg valamit változtatni kell, ha valami nincs meg. Igazából olyan problémánk nem volt, hogy valamit ne tudtunk volna beszerezni, direkt azért, mert előre készleteztünk, tehát több hónapnyi készleteink vannak. A fő probléma az nem avval van, hogy valamit nem tudnánk beszerezni, hanem itt igazából az árakkal van a legnagyobb probléma. Most ezt úgy képzelje el a kedves hallgató, hogy mi 2-3-4-5 hónapra megveszünk valamit. A piaci árak jelen pillanatban sokkal magasabbak, mint amivel mi még árazunk. Viszont ezek az alapanyagok ezek menet közben elfogynak, mindig az újat, a drágát kell vásárolni, és akkor igazából ezek az áraknak be kell épülni a takarmány árakba. És ami a legrosszabb, hogy ezek a készletek most már elfogyóban vannak, az olcsó készletek, ami már készletek vannak nekünk, meg az összes takarmánygyártónak, azok már a magasabb áron kerültek beszerzésre. Itt egy kritikus pont a búza betakarítása és a kukorica betakarítása lesz. A most meglévő készletek még sokkal olcsóbbak, mint amennyire az új búzát és a kukoricát meg lehet venni. Tehát ez még azt jelenti, hogy egy ilyen 10-20 némely állatfajnál akár egy 25-30%-os áremelkedés előtt állunk. Az ókészletek azok elegendőek lesznek az újig, Ákos? Igen, igen, elegendőek az újig. Van egy szihés folyamat, hogy nincs, meg elfogyott, de igazából ez nem így van. Tehát vannak készletek, ezekre a készletekre egyébként nagyon helyesen vigyázni kell. Egy pillanatok alatt kiszívódhatna az országból, hogyha nem figyelnének rá erre a kereskedők, és nem figyelnének rá erre a takarmánygyártók, tehát a készletek megvannak, és meg is lesznek, és az új készleteket is meg lehet vásárolni, úgy néz ki, hogy legalábbis búzában jó termés van, kukoricánál ugye még előttünk áll az egész nyár, tehát hogy asszályos lesz, akkor lesz probléma, de igazából azt is meg lehet mondani, hogy nem csak a magyar átlagtermés és a magyar körülmények határozzák meg az árakat, hanem világ tendencia. Most a szójadara ára is soha nem látott mértékben szállt el, az új szójának az ára is kb. 70-80 ezer forinttal drágább, mint amik most készleten vannak. És a legnagyobb probléma az az, hogy ezek az áraknak ugye be kell menni a végtermék áraiba, a sertés, a broiler, a víziszárnyas tej árakba, és most még egy kényelmi időszak van, és ezt most idézőjelben mutatom, hogy kényelmi időszak van, most is nagyon magasak az árak, de hogyha még ezek beépülnek, akkor a legnagyobb probléma az, hogy a végterméknél, a fogyasztónál lesz ez egy olyan mértékű terhelés, ha minden egymásra rakódik, akkor olyan hatalmas árak lesznek, hogy a fogyasztónál vagy nem tudja megvenni, vagy pedig sokkal kevesebbet vásárol, akkor megint lesz egy visszahatás olyan szempontból, hogy kevesebbet kell termelni, tehát beláthatatlan hatásoknak nézünk elébe.